Sziasztok, Szántai Zsolt vagyok, a Bedivix férfi megalapítója, egészségmentor. Több mint 10 éve foglalkozom táplálkozási tanácsadással, és egyik specialitásom az anyagcsere típus szerinti táplálkozási program, illetve a funkcionális táplálkozási protokolloknak az összeállítása személyre szabottan. Ennek kapcsán ismerkedtem meg a Emocio élőforrás termékkel is, ami azért nagyon fontos, mert az emésztőrendszernek az állapota az kiemelt jelentőséggel bír az egészség szempontjából, hiszen vannak velünk szimbiózisban élő vírusok, gombák, baktériumok, amelyeknek közösségét mikrobiomnak hívjuk, és ennek egy része a vastagbélben lakozik, amit úgy hívunk, hogy enterom. Tehát a vastagbélben vannak jótékony, illetve kártékony bélbaktériumok is, és ezek nagyon nagy harcban vannak egymással, és a napi életvételünkkel rengeteg olyan negatív stresszhatás éri a szervezetünket, és ezen belül a mikrobiomunkat is, amelynek következtében a jótékony baktériumok pusztulnak. És hogyha jótékony baktériumok pusztulnak, ezek gram-negatív baktériumok, amelyeknek a sejtfalából rendkívül toxikus anyag, úgynevezett lipopoliszaharidok tudnak felszabadulni, és azok, hogyha véráramba kerülnek, akkor endotoxémiát okoznak, és ez akár egy daganatos betegségben is megnyilvánulhat. Tehát, hogyha valaki szeretne egy egészséges, kiegyensúlyozott életet élni magas energiabevitellel, akkor fontos, hogy ápolja a bélbaktérium egyensúlyát, és ezt tudatosan fenntartsa, és ennek egy remek eszköze az Emocio, ami egy olyan élőforrásital, ami a jótékony baktériumokat táplálja. És hát természetesen, amikor először találkoztam ezzel a készítménnyel, akkor úgy gondoltam, hogy legjobb lesz, hogyha első körben magamon tesztelem, és így minden reggel elfogyasztottam a kis napi adagomat, és abban a pillanatban éreztem, hogy sejtszinten teljes mértékben megváltozik az energetikám, az emésztőrendszerem addig sem volt rossz, de még kiegyensúlyozottabb lett, és azt tettem észre egy pár nap után, egy pár reggel elfogyasztása után, amikor alkalmaztam az Emociót, hogy szinte kívánom, és mint hogyha rászoktam volna, úgymond, erre a dologra. És hát azóta is minden nap fogyasztom, és rendkívül jó érzéssel tölt el, mert tudom, hogy ezzel olyan jótékony anyagokat viszek be a szervezetembe, aminek következtében a belső egyensúlyt, az úgynevezett homeosztázist támogatom. És a belső egyensúly fenntartása, a homeosztázis, az pedig az egészségünknek az alapja, hiszen egy betegség akkor alakul ki, hogyha ez a belső egyensúly tartósan felborul. És hát mindenkinek ajánlom, aki tudatosan szeretné az egészséget irányítani és kézbe venni. Nagyon fontos leszögezni azt és elmondani, hogy egy betegség kialakulása az nem a véletlennek köszönhető, hanem okokozati összefüggéseknek az eredménye. És az egészségtudatos életmód és ezen belül a táplálkozás az egy nagyon fontos eszköz annak érdekében, hogy elkerüljük a betegségeket. És hogyha a táplálkozásról beszélünk, akkor annak pedig az alfája az az, hogy megfelelő az emésztőrendszerünk állapota és a bélflóránknak a kiegyensúlyozása kulcskérdés, és ebben az Emocio egy remek termék. Ezen túlmenően egyébként magas az antioxidáns tartalma is, és ez azért nagyon fontos, mert a sejtjeink folyamatosan pusztulnak, illetve újra termelődnek, és az újratermelődéshez szükséges információt a sejtek a DNS-ből nyerik ki. És ennek következtében, hogy ez a folyamatos információ kinyerés a DNS-ből, hogy történik, másodpercenként körülbelül olyan 100 000 molekuláris lézió alakul ki, amit sejtszinten fontos DNS szinten javítani a szervezetben. Ezt úgy hívjuk, ezt a folyamatot, hogy metilláció. És a metillációhoz pedig olyan metildonorokra van szükség, olyan vitaminokra, mint például B12, B6 folát, ami nagyon fontos, hogy bevigyük a szervezetbe. Viszont, hogyha nagyon sokat stresszelünk, akkor magas lesz a szabad gyöktartalom a szervezetünkbe, és ennek következtében ezeket a metildonorokat a szervezet ezek közömbösítéséhez elhasználja, és így romlik a DNS metilláció. Viszont, hogyha az Emocióval bevisszük ezeket a magas antioxidáns tartalmú hatóanyagokat, akkor ezzel mind a DNS metillációt, mind a sejtjeink egészségét is kordába tudjuk tartani.